Elismeréseket, okleveleket adtak át az ünnepségen az adományozóknak. Dr. Pajtók Gábor országgyűlési képviselő köszöntötte a gazdákat és segítőket, kiemelve sokan a jó ügy mellé álltak. Ez az adományozók búzájából és forintjaiból készült kenyér nem csak testi, de lelki táplálékul is szolgál mindazoknak, akik kapják, mert amikor felszelik a kenyeret, akkor tudják, hogy valakik gondoltak rájuk. Dr. Juhász Attila Simon, a Heves vármegyei közgyűlés elnöke kiemelte a szakképzés fontosságát az agrár utánpótlás nevelésben. Lássák azt is, hogy ez a közösség több, mint egy szakmai közösség. Ez a közösség egy olyan szeretett közösség, amely a földdel, a természettel és a magyarsággal napi kapcsolatot ápol. Ignác Balázs Heves vármegyei főismán arról beszélt, egy kis közösség indította útjára Baranyából ezt a kezdeményezést, amely ma már világméretű. A külhoni magyar testvéreknek egyfajta fogóckodó, a diaszpórában élő magyar testvéreknek egy újabb gyökér, amivel még inkább hozzá tudnak kapcsolódni a hazájukhoz. Én ezt látom ebben, és ezt gondolom, hogy tovább kell folytatni. Szendrei László, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Hevesvár megyei szervezetének elnöke kifejtette, idén a Hevesvár megyei gazdák több mint 26 tonna búzát adtak össze. 16-18 ezer kilogramm liszt fog keletkezni. Természetesen, mivel a zöldlés még folyamatban van, így pontos számot még nem tudunk mondani. Jakab István, az országgyűlés alelnöke, a MAGOSZ elnöke beszédében az adományozás ezen formáját tiszta, szívből jövő, nemzetépítő tevékenységnek nevezte. Ez az emberek lelkéből fakadt, ez a magyar gazdák lelkéből fakadt, és ez valahogy elért mindenkit. Mindenkit, aki népben, nemzetben gondolkodik, aki tudja, mi az a tiszta emberi érzés, aki valaha szenvedett már szükséget, és tudja, mit jelent az akkor adni, amikor arra szükség van. Az Egri Malom ZRT vezérigazgatója megköszönte a felkérést, hogy ismét ők őröljenek lisztet a búzából. Előházi Irén elmondta, díjmentesen tettek ennek eleget, és felajánlást is adtak. Árvai Ferenc, az Egri Főegyház megyei Karitász igazgatója szerint övék a legkellemesebb része az egész folyamatnak, a szántástól, vetéstől, az adományok szétosztásáig, hiszen ők adják át az élelmiszert, ők kapják a hálát, a köszönetet, látják a mosolyt a családok arcán. Nyesőné Magsa Erika, a Hevesvár megyei Gyermekvédelmi Központ intézményvezetője szintén megköszönte a kapott élelmiszert.